Nőkért Podcast. Feminizmus, nőtörténet, gender. Hallgassatok minket! Ha tudjátok, miért küzd a feminizmus, akkor azért, ha nem tudjátok és gyanakvással szemlélitek, akkor pedig azért. Hallgassatok minket! Ha tudjátok, mi fánterem a gender, akkor azért, ha nem tudjátok és tartotok tőle, akkor pedig azért. Szeretettel köszöntök mindenkit a Nőkért Egyesület podcastjében. Én Antoni Rita vagyok, műsorvezető társam pedig Vecsernyés Anna. Sziasztok! A Nőkért Egyesület podcastjében a női jogok, a nőtörténet, a feminizmus és a gender tanulmányok különböző területeit ismerhetitek meg szakértő vendégeink segítségével. Mai vendégeink a Háttértársaság munkatársai, Kutasi Dorottya, aki végzettsége szerint szociális munkás és a Háttértársaság oktatási projektkoordinátora, illetve Alter Emese, aki végzettsége szerint pszichológus, és szintén a Háttértársaság oktatási projektjében dolgozik. Sziasztok, köszönjük szépen, hogy elfogadtátok a meghívásunkat. Sziasztok! Köszönöm a meghívást! Kapcsolati erőszakról még cis-hetero kontextusban is nagyon nehéz beszélni, számos tabuval terhelt ez a téma, de LMBTQ kontextusban még inkább. Nekem az a tapasztalatom, hogy amikor előadásokat, workshopokat tartok, hát ugye általában valamilyen feminista témából az LMBTQ közösség számára, és érintem a kapcsolati erőszak témáját, ugye az általános dinamikát, majd utána az LMBTQ specifikus kapcsolati erőszakot, akkor én mindig azt tapasztalom, hogy ez így újdonság a jelenlevők számára, és nagyon sok kérdést kapok, meg így mindig nyilvánvalóvá válik az igény, hogy valahol tudjanak erről beszélni. És ezért gondoltuk azt, hogy akkor egy podcast epizóddal is hozzájárulunk az ezzel kapcsolatos tudatosság növeléséhez. Általában a kapcsolati erőszakról, tehát cis-hetero kontextusban már korábban volt egy adásunk, Bánovics Marcsival beszélgettünk a kapcsolati erőszak dinamikájáról, illetve arról, hogy egy szépségipari szakember mit lát mindebből, valamint beszéltünk a segítségkérő kézjelnek a jelentőségéről. Ezt megtaláljátok korábbi epizódjaink között, a Nők elleni erőszak a sminkes szemével című epizódunkat ajánljuk kedves nézőink, hallgatóink figyelmébe. Ma azonban az LMBTQ specifikus kapcsolati erőszakról fogunk beszélni. És hát az lenne az első kérdésünk, hogy milyen gyakorisága van az LMBTQ párkapcsolati erőszaknak, így akár milyen gyakran válnak áldozattá LMBTQ emberek, tudunk-e valamit így az elkövetés gyakoriságáról? Ez amúgy is a bántalmazással kapcsolatban olyan érdekes mérési probléma, meg egy kicsit ilyen politikai kérdés is, hogy mit mérünk. Azt, hogy mennyi elkövető van, vagy hogy mennyi áldozat van. Szóval, hogy erről így mit tudunk, akár a Háttértársaság jóvoltából, vagy úgy bárhogyan. Hát pont erről beszélgettünk Emesével az adás előtt, hogy nincsenek nagyon jó statisztikák erről, és hogy nyilván különböző országokat vizsgálva más típusú adatokat lehet találni. Ez a felvetés, amit mondtál, hogy az elkövetőket vagy az áldozatokat számoljuk idézőjelben, mint ahogyan általánosságban a kapcsolati erőszaknál, így az LMBTQ kapcsolati erőszaknál is inkább az áldozatok számát szokták vizsgálni. És azt látjuk, hogy körülbelül az összes kapcsolati erőszak áldozatainak néhány százalékát teszik ők ki, viszont hogyha közösségen belül mérjük, akkor azt látjuk, hogy a biszexuális nők és a transzsnők különösen kitettek párkapcsolati erőszaknak, illetve még a biszexuális férfiak. Tehát általánosságban véve a biszexuális emberek nagyobb valószínűséggel válnak áldozattá párkapcsolatban. Igen, ez szerintem tök fontos, hogy nagyon szét van esve a statisztika. Szerintem nagyon-nagyon ritka az, hogy van egy nagy mintás kutatás erről a témáról, és ott bontanak LMBTQI alcsoportra, és ez összevethető a cis-hetero adatokkal. Ami viszont nagyon-nagyon fontos, hogy alapvetően hasonló prevalencia, és tényleg látjuk a biszexuális emberek kitettségét. Én azért azt így kifigyeltem, amikor nézegettem a statisztikákat, hogy
akiknek nagyobb esélye van férfi partnere, tehát meleg férfiak, biszexuális férfiak, biszexuális nők, ők nagyobb esélye vannak kitéve párkapcsolaton belüli erőszaknak is, ami szerintem így nem feltétlenül véletlen, vagy hogy tudjuk azt a feminista mozgalomból, hogy általában férfi elkövető követi el a párkapcsolaton belüli erőszakot női partner ellen. Nyilván itt azért vannak ennek más színezetei LMBTQI közösségen belül, de hogy azt ne felejtsük el, hogy LMBTQI közösség tagjai is lehetnek egyébként heterónak tűnő kapcsolatban, például biszexuális nők, akiknél tényleg kiemelten magas a kitettség. Pont ide felejövett Ritával beszélgettünk, vagy hát leginkább én így nem tudom, rendeltem Ritának, mert nekem nagyon nehéz volt a felkészülés erre a podcastra, amiatt is, mert nem csak az ilyen aktivista vagy szociológiai statisztikákat, kutatásokat, szemléletet ismerem ebben a témában, hanem mivel pszichológus vagyok, ezért szembe jövök azzal, hogy hát a szakmánk hogyan próbálja kutatni ezt a területet. Ugye ez a családi erőszak szemlélet, ami hát más szemlélettel, máshogy mér, és lehet, hogy a hallgatók így ismerősek is ezekkel a statisztikákkal, hogy valójában férfiak meg nők, mert ezek szerint a statisztikák szerint férfiak és nők ugyanakkor eséllyel követnek el erőszakos cselekedetet a kapcsolataikban, és így fontosnak tartom kicsit ezt azért így megcímezni, hogy milyennyire eltérő ezekben a statisztikákban. Ezek olyan felmérések, ahol egy-egy cselekedetnek a gyakoriságát vizsgálják önbevallásos kérdőivel, mérik azt is, hogy hogy te elkövettél ilyen cselekedetet, próbálják az elkövetést hogy az elkövetés ami már önmagában is eléggé dilemmás, és hát ez ilyen konfliktus taktikák kérdői, valami ilyesmi neve van ezeknek, és tényleg egy ilyen viselkedést néznek, nem nézik például a gondoskodási munkaegyenlőtlenséget, vagy egy kapcsolat kontextusát, úgy általában a kontextust, vagy hogy milyen következménye van ezeknek a cselekedeteknek, milyen indokkal követik el őket, meg nem annyira egy ilyen szisztematikus aláásásként gondolkodnak a bántalmazásról, hanem mint ilyen határátlépések, erőszakos cselekedetek, amik valahogy így a konfliktusok során jönnek létre, és ilyen szimmetrikus hatalmi helyzetet feltételez a párkapcsolatban résztvevők szempontjából, és akkor ez olyan nagyon-nagyon nehéz, hogy tök más számok jönnek ki, hogy már hogy a nők is pont ugyanúgy, ugyanannyiszor, vagy akár még többet. Ja, persze, a nők tömegével kórházba küldik a férfiakat, el is hiszem. Az is kijön, hogy a LMBT kapcsolatokban magasabb az erőszak aránya, mint a hetero kapcsolatokban. Az is próbálják vizsgálni néha azt, hogy a kapcsolatban résztvevő feleknek mennyire ilyen egalitáriánus a szemlélete, megint csak attitűdöt vizsgálnak, tehát nem viselkedést, amiről tudjuk a pszichológiában, hogy nem annyira köthető össze, vagy hogy pont ezzel küzd a szociálpszichológia, hogy az attitűd hogy jósolja be, meg hogy nem a viselkedést, ezt megnézik, és ezekben a mérésekben az jön ki általában, hogy az egalitáriánus, femininebb szemléletű férfiak nagyobb eséllyel bántalmaznak. Szóval, hogy két külön világ van így ebben a témában, és hogy ezt is érdemes említeni, hogy létezik, mert hogy szembe jöhetnek vele a hallgatók, és hogyha meg pszichológusok és próbálnak ezzel dolgozni, akkor ilyen igazi, ilyen megőrítő dolog lehet ezt a kettőt így próbálni összehozni. De hogy mi más szemlélettel foglalkozunk a bántalmazással, amit egy társadalom beágyazott, rendszer szintű egyenlőtlenségek beágyazott, és a kapcsolaton belül is egy rendszer szintű elnyomásként, kontrollként fogunk fel, amiben beletartoznak a jó időszakok is, tehát hogy nem csak frusztráció kitörésekről van szó, hanem tehát, ugye bántalmazásról, kedves dolgokról, a mézes hetek. Meg én még arra visszareflektálnék, amit valamennyire így bedobtál, Anna, hogy ez egy politikai kérdés, hogy mikor mit feszegetünk, vagy milyen témában mit feszegetünk, hogy ki az elkövető, ki az áldozat, és ezt nagyon sokszor látjuk rossz hiszemű szereplőktől,
hogy azt a kérdést rengetegszer felteszik, hogy hány férfi áldozat van. Most azért, ha megnézzük a legszélsőségesebb eseteket, hetente egy nőt öl meg a férfi partnere, és nem látjuk azokat a férfiakat szerencsére, akiket megöl a női partner, tehát itt is egy ilyen érdekes, hogy nagyon sokszor erre a témára terelődik a szó, és az LMBTQ-i kapcsolatokban meg nagyon sokszor az a kérdés, hogy és hány leszbikus nő az elkövető, és hány meleg férfi bántalmazza a partnerét, és hogy szerintem fontos, hogy kritikusan figyeljük azt, hogy ki és miért így tesz fel egy kérdést, mi a célja vele. Egy adott statisztikát nagyon könnyű kiforgatni a céljainak megfelelően ilyenkor a megszólalónak, szóval erre így kicsit a nézőknek vagy a hallgatóknak is felhívnám a figyelmét, hogy ezzel legyenek kritikusak, hogy mi van a kérdésfeltevés mögött. Igen, mert közben meg nyilván tök fontos, hogy a férfi áldozatok is megkapják azt a segítséget, amire szükségük van, Igen. de hogy nem úgy, hogy közben nem kérdőjelezzük meg azokat a strukturális problémákat, amik nyilván a bántalmazás mögött vannak. Tehát, hogy ez nem kéne, hogy a kettő kizárja egymást. Azt én sosem értettem egyébként, hogy amikor ugye a női áldozatokról beszélek, akkor ugye jönnek az antifeminista trollok a férfi áldozatokkal, ugye, hogy lehet vitatkozni, hogy ők milyen arányban, vagy stb., de azt én sem vitatom, hogy vannak, sőt az Isztambuli Egyezmény preambulumában is ott szerepel, hogy férfiak is lehetnek kapcsolati erőszak áldozatai. De hát, hogy jó, és akkor nem oda kéne tovább lépni, hogy akkor az áldozatvédelmi rendszert úgy alakítjuk ki, hogy minden áldozat megkapja a megfelelő ellátást és védelmet, mint ahogy az Isztambuli Egyezményben is le van egyébként írva, de hogy nekem ilyenkor az a benyomásom, hogy ezek az antifeminista trollok úgy fogják föl, hogy akkor valahogy semlegesítik a női áldozatokat a férfi áldozatok. Tehát, hogy most itt, mintha nem az lenne a cél, hogy segítsünk az áldozatoknak, hanem az, hogy a feministákkal vitatkozzunk, vagy hogy nekünk ne legyen igazunk. Vagy kicsit ilyen nemek harca érzése van az embernek, hogy igazából az a tét, hogy a nők vagy a férfiak jobb emberek, és nem az, hogy segítsünk az áldozatoknak. Hát igen. Nekem még az is nagyon szomorú volt, erről meg pénteken rendeltem Ricának, itt intenzív volt a felkészülés erre a részre. Igen. Tehát az nagyon, nagyon rosszul érintett transznemű kapcsolatokban lévő erőszakról szóló akadémikus munkában. A nőgyűlölet, szexizmus és patriarhátus szavak nem szerepelnek. Azt hiszem, hogy a szexizmus egyszer szerepel, amikor idézik az egyik túlélőt. Másfajta elnyomások szerepelnek, rasszizmus, osztályhelyzet, befélék, és hogy folyamatosan úgy pozícionálják ezek egyébként transznemű kutatók a feminizmust, mint ami egy ilyen nagyon ilyen kicsit ilyen buta, meg elmaradott, ilyen ciszexista szemlélet, tehát hogy hátráltatja azt, hogy valóban felfedezhessük azt, hogy mi is a bántalmazás, ami annyira... Vannak kritikák a feminista szemlélettel szemben is, amiket meg kell fogalmazni, meg hogy maga a mozgalom is reflektált magára, és nagyon sokat fejlődött az interszekcionalitás révén, de hogy valahogy ezt a mozgalmat, ami tényleg így behozta a képbe így a párkapcsolati erőszakot, hogy ez olyasmi, mivel foglalkozni kell, ez nem csak valami magánügy, és nem tudom, ezt a mozgalmat akkor így leszólni, hogy mert hátráltatja azt, hogy a transznemű áldozatok ellátáshoz juthassanak, vagy védelemhez, ez azért olyan nagyon fura, szóval itt mindenféle is zajlik ezen a téren, még akár LMBT aktivisták vagy kutatók által is, és ez szomorú. De ami mondjuk jogos kritika lehet, hogy mondjuk ezek az esetek is tematizálva legyenek, akár a feminista mozgalmon belül is. De hogy ez nem azt jelenti, hogy akkor a többi dolog, amit eddig tett a feminizmus, a párkapcsolati erőszak visszaszorításáért, azt negálni kellene. Tehát itt ugyanez, mint a férfiak kapcsán, hogy ez egy plusz dolog, amit bele lehet venni így a közös egészbe. Vannak-e törekvések Magyarországon az LMBTQ kapcsolati erőszaknak a mérésére, feltérképezésére? Szerintem, ha őszinték akarunk lenni, akkor ki kell mondanunk, hogy nincsen jól definiált, fölvállalt törekvés erre. Ez egyelőre szerintem egy nagy vakfoltja a mozgalomnak. Egyáltalán nincsenek reprezentatív kutatások, és abban sem vagyok biztos egyébként, hogy túl sok olyan pályázatot írnak ki, ahol mondjuk kimondottan erre lehetne pályázni, tehát itt is látszik kicsit a donorok részéről is. Igen, hogy LMBTQ témában mondjuk gyűlöletbűncselekményekkel kapcsolatban
nagyon könnyű pályázatot nyerni, de mintha így a párkapcsolaton belüli erőszak, az így a feminizmushoz lenne, nem tudom, delegálva, és akkor feminista szervezetek tudnak gondolom jobban pályázni ezzel a témával, tehát ez is egy ilyen De érdekes. hát a feminista szervezetek meg inkább a cis-hetero kapcsolati erőszakot vizsgálják, ahogy a donorok el is várják. Egyébként érdekes, mert amikor én kutattam ezt a témát, akkor az első kereséseknél nem értette a kereső, hogy mit akarok, és az LMBTQ emberek ellen valószínűleg cis-hetero támadók által elkövetett gyűlölet bűncselekményeket sorolta fel, és hogy ugye az adatbázisok nagyon nehezen értették meg, hogy én mit szeretnék. Hát ugyanez, amikor a szexizmus az LMBTQ közösségben ugyanígy jártam. Igen. De egyébként mondjuk szerintem valószínűleg annak lenne értelme, hogyha nem külön kutatást végeznénk az LMBTQ-i elkövetőkről, meg áldozatokról, hanem része lenne a nagy kutatásnak, hogy lehessen valóban összehasonlítani a két adatot, és így következtetéseket levonni. És az is fontos, hogy ezek a kutatások hogyan kezelik egyáltalán a gendert, szóval, hogy ez csak egy ilyen checkbox, hogy akkor mi a te nemed, ami ugye a pszichológiai kutatásokban, családi erőszak szemlélet felől érkező kutatásokban tényleg így a biológiai nemre redukálódik, miközben a gender egy ennél sokrétűbb dolog, és interakciókban jön létre, meg strukturálisan is jön létre, tehát ez valami, ami egy kapcsolatban így dinamikusan alakul ki, hogy fejezik ki, kinek milyen, nem tudom, lehetőségei, meg legitimációi vannak egy kapcsolatban, és ez egyébként nagyon-nagyon nehezen mérhető, szóval ez csak így úgy szúrom be, mint hogy amúgy valahogy még komplexebben kéne mérni a kapcsolati erőszakot ahhoz, hogy értsük, hogy a gender ebben hogy vesz részt, vagy hogyan formálja, és hát, hogy nem biztos, hogy ez megtehető, vagy hogy ez egy olyan jelenség, amit nagyon nehéz mérni. De azt is felszerettem volna vetni, hogy ugye, ahogy itt mondta Rita is, meg szerintem ti is, hogy így a gyűlöletbűncselekmények akkor olyan hangosabb témák, és nagyon fontos is, hogy ez hangos legyen, még mindig nem elég hangos sokszor, de hogy van-e valami oka annak, hogy akár a közösségen belül is ez a téma, mármint a párkapcsolati erőszak, tehát az egymástól elszenvedhető erőszak és bántás, az nem annyira hangos, vagy akár teljesen hiányzik. Nyilván egy olyan kisebbség esetében, akik egy csomó szempontból marginalizáltak, nem csak Magyarországon, hanem ugye azért alapvetően az egész világon, sokkal nagyobb hangsúlyt kap az, hogy a többségi társadalommal szemben a jogaikat érvényesítsék, és ahhoz, hogy ezeket a célokat elérjék, nyilván lehet egyfajta szándék, hogy mondjuk a közösségen belüli problémákat, azokat így háttérbe szorítsák, azért, hogy egyfajta ilyen ideális képet lehessen közvetíteni a többségi társadalom részére magunkról. Hát az image-védelem. Igen. Ez kicsit arra emlékeztet, hogy amikor Pozsonyban együtt dolgoztam a Főnix Polgári Társulással a nők jogai témában, akkor annak a vezetője, Boleman Attila is mondta, hogy a kisebbségi magyar nők ellen elkövetett családon belüli erőszakról, tehát hogy egyáltalán nem nyitottat a határon túli magyar közösség, hogy arról beszéljen, hogy letagadják, hogy nálunk ilyen nincsen. És Abszolút. hogy ugye valószínűleg pont ezért, mert hogy egy marginalizált közösségnek összetartónak kell lennie, vagy az is akar lenni, és akkor emiatt a szőnyeg alá söprik azokat a problémákat, amik a határon túli magyarok körében a nőket érik. Abszolút, meg így rácsatlakozva Dorkára, szerintem van egy ilyen nagyon erős sztereotípia, amihez kicsit a közösség is ragaszkodik, ami hát a többségi társadalomban egyfajta áldozatszerep, és ezt nehéz is szerintem a közösségen belül is egyébként levetkőzni, meg van egy ilyen kis kedves máz az LMBTQ-i közösségen. Ja, az cuki, szivárványos. Van ez, amit így kicsit kifelé mutatunk, hogy próbáljuk azt így megértetni a többségi társadalom, hogy esküszünk mi is így emberek vagyunk, és ez kicsit egy ilyen túltolásra is jár, hogy nagyon jó emberek vagyunk, egytől egyig, ezért érdemlünk jogokat, ami egyébként nyilván nem így van, tehát hogy sokszínű ez a közösség, és ettől még megérdemli, hogy legyenek jogai. Igen. Nyilván egy ideális társadalomban akkor is ugyanolyan jogom lehetne, hogyha tök hülye vagyok. De a másik meg, hogy van szerintem egy olyan is,
ami hibába én is néha beleesek, hogy azt érzem, hogy a leszbikusok csodálatosak és tökéletesek, és imádom a nőket, és nem minden leszbikus tökéletes és csodálatos, hanem vannak gonosz leszbikusok, meg vannak csodálatos leszbikusok, vannak reflektálatlan leszbikusok, Igen. nem tudom, csomó traumát hordozó leszbikusok, és hogy erre is néha így nehéz reflektálni, hogy szeretne az ember abban hinni, hogy tökéletes biztonságban van ebben a közösségben, mert hogy ez egy kicsit egy ilyen mencsvára egy homofób, transzfób társadalomban, és hogy nem egy tökéletes mencsvár sajnos ez a közösség, és szerintem ezzel is nehéz szembesülni, és egy kicsit ilyen én védelem, hogy sztereotipizáljuk, hogy mindenki nagyon kedves, és cuki, és tökéletes. És akkor közben a egymástól elszenvedhető bántás, ami meg mégiscsak ott van, mert hogy az, hogy emberek, a LMBT emberek, az azt jelenti, hogy hát valóban emberek, sokféle dolgot tudnak csinálni, hogy ez valahogy így a többségi társadalom szemében így nem jelenik meg, már mint patologizálva vannak az LMBT emberek, hogy de szörnyűek, nehogy gyerek kerüljön a közelükbe, mert jaj, mi lesz, valahogy, mint hogyha ez elsősorban egy ilyen szexuális devianciaként jelenne meg, és én azt képzelem, hogy sok ember fejében valahogy az is van, hogyha egy LMBT kapcsolat nem működik jól, az azért van, mert hogy ők hát amúgy is olyan, nem tudom, betegek, és szóval, hogy nagyon-nagyon sok szempontból válik láthatatlanná a többségi társadalom számára is a LMBT kapcsolati erőszak, és akkor akár az ellátórendszer számára is, tehát hogy különösen nehéz lehet áldozatként fordulni, vagy megpróbálni jelezni másoknak, hogy mi történik, segítséget kérni. Így ezzel kapcsolatban ti mit láttok, vagy milyen tapasztalataitok vannak? Abszolút szerintem a kisebbségi státusz, meg a kisebbségi stressz jelensége is hozzájárul ahhoz, hogy láthatatlan marad ez a probléma, hiszen képzeljünk el, nem tudom, egy queer nőt mondjuk, aki nem out a családja előtt, nem out a barátai előtt adott esetben, hogyan kérjen ő segítséget az azonos nemű partnertől elszenvedett párkapcsolati erőszak kapcsán, hogyha még nem coming out-olt a környezetének, vagy hogyha a környezetének már coming out-olt, és nem voltak elfogadóak. Hogyan forduljon bizalommal mondjuk a rendőrség felé, hogyha egyébként azért alapvetően nem az a tudásunk és a képünk a rendőrségről, hogy feltétlenül queer inkluzív, vagy hogy informált azzal kapcsolatban, hogy milyen sajátos szükségletei lehetnek az LMBTQ-i közösségnek. Úgyhogy szerintem ez abszolút rátesz egy lapáttal, hogy itt akár még nagyobb lehet az aluljelentése az eseteknek, mint cis-hetero környezetben, pedig ott is tudjuk azt, hogy nagyon-nagyon ritkán derül fény arra, hogy történt valami. Igen, az, ahol eljárás indul, azok az esetek a jéghegy csúcsát képezik, mert nagyon sok esetben maguk a rendőrök beszélik le az áldozatot arról, hogy eljárást indítsanak. Hát eleve ez egy abszurdum, hogy a megfélemlített, traumatizált áldozaton múlik az eljárás megindulása, és nem közvádas a kapcsolati erőszak, ugye a szexuális erőszak sem, tehát hogy itt túlságosan az áldozatokon van a teher, és nem kapnak megfelelő segítséget, hanem ugye nekik kell megküzdeniük az igazságért, és hát érthető módon ezt nagyon sokszor nem vállalják. Két oldalról is lehet ugye megközelíteni, tehát egyrészt az aluljelentés, ami fakadhat abból is, hogy nem bíznak a rendőrségben, hogy valódi lépéseket fognak tenni azért, hogy jobb legyen a helyzetük. A másik pedig az, hogy eleve a kapcsolati erőszaknak a felismerése az mennyire valósul meg, Igen. és erről mondjuk ugye nincsenek adataink, ez csak ilyen feltételezés, hogy az is lehet, hogy LMBTQ-i kapcsolatokban ez így még alacsonyabb a tudatosság ezzel kapcsolatban, hiszen, hogyha mind a ketten ugyanolyan neműek vagyunk, akkor nem látjuk, hogy ki az agresszor, hogy ki az elkövető.
Cis-hetero kontextusban gyakran látom azt, hogy ugye ahogy elindult a diskurzus a kapcsolati erőszakról, tehát hogy ugye az már ugye sokak fejébe eljutott, hogy ütni, verni, pofozni, rúgni, folytogatni, az nem oké. Viszont a kapcsolati erőszaknak más formái is vannak, nem csak a fizikai, tehát van lelki, verbális, gazdasági és szexuális erőszak, sőt beszélhetünk online erőszakról és eljárási erőszakról is, tehát amikor bírósági eljárások sorozatát indítja a bántalmazó az áldozat ellen. És ugye az LMBTQ közösségben jó a benyomásom, hogy ugye még inkább nem ismerik fel, vagy nem tudatosak például így az érzelmi erőszak, vagy a verbális erőszak terén, vagy a lelki manipuláció és ilyen formák terén. Sőt, a szexuális erőszak terén sem szerintem. Szerintem az nagyon-nagyon fontos, hogy a szexuális erőszakról van megint csak egy nagyon sztereotíp kép cis-hetero viszonyokban is, egy ilyen nagyon filmes, nagyon drámai kép van az emberek előtt, hogy csak az számít erőszaknak, amikor ez a script fut le, és szerintem nagyon sokszor azért sem ismerik fel LMBTQI közösségen belüli emberek azt, hogy ellenük mondjuk szexuális erőszakot követtek el, mert nem ez a script valósult meg. Mert mondjuk nem egy férfi volt egy nő ellen az elkövető, hanem egy nő ellen egy nő volt az elkövető. Lehet, hogy egy hosszú manipuláció előzte meg azt, hogy bele kényszerítse valaki a másik felet abba, hogy szexeljen vele, és azt gondolom, hogy ez a probléma ugyanúgy létezik cis-hetero emberek esetében is, csak LMBTQI emberek esetében még nagyobb probléma lehet az, hogy sosem fog az a sztereotíp script lefutni, amit most nem fogok elmondani, mert szeretnék így traumatudatosabban beszélni a témáról, és szerintem itt például van egy óriási probléma azzal, hogy hogyan gondolunk a nemi erőszakra, vagy hogy mennyire vagyunk tudatosak, hogy honnantól számít valami annak. Nyilván ez egy spektrum, de hogy én nagyon azt érzem, hogy csak a legeslegvégéről tudjuk biztosan, hogy ez már nemi erőszak volt. Igen. Egyébként nem annyira szerintem támogatandó kutatások felől nekem van egy ilyen százalék, hogy a transznemű áldozatok 27%-kal nem ismeri fel, hogy azok bántalmazó cselekedetek voltak ellenük. Nem tudom, hogy ugyanilyen mérések egyáltalán vannak cis-hetero kapcsolatokban, vagy ezt a komplexitást mennyire vizsgálják kutatások, de ugyanakkor valahogy én nem vagyok benne biztos, hogy az LMBT emberek, vagy akár cis-hetero emberek így azt nem ismernék fel, hogy valami rossz, ami történik a kapcsolatunkban, mert nagyon gyakran az történik, hogy így el is kezdik eltitkolni a környezet elől, kicsit azért is, hogy ne legyen rossz a PR, szóval, hogy mutatni a képet akár a család felé, akik nagy nehezen elvileg elfogadták a queer identitásukat, és akkor, de milyen boldog a kapcsolatunk, mert tehát ezt így mutatni kell. Majd akkor kötelező ellovagolni a naplementébe, igen. Igen, és hogy valamilyen módon cis-hetero kapcsolatokban is, LMBT kapcsolatokban is már, hogy valahogy így elkezdik el rejteni, de hogy talán LMBT kapcsolatokban még nehezebben jöhet az a felismerés, hogy én egy áldozata vagyok a másiknak. Miközben ugye mind a ketten a társadalom áldozatai vagytok, pont, hogy egymás kis szép részei, ilyen kis biztonságos szigetei kellene, hogy legyetek, és hogy ez a felismerés, hogy én áldozat vagyok, hogy talán ez az, ami még nehezebben jöhet ezekben a kapcsolatokban. Abszolút, meg szerintem úgy általában a társadalomnak ezek a nagyon bináris nemi sztereotípiái megint csak megnehezítik, hogy valaki, aki nem hozza az ilyen tipikus nemi szerepeket, meg azt, ahogyan mondjuk megjelenik, azt, ahogyan viselkedik, az nagyon megnehezítheti, hogy felismeri azt, hogy ő maga áldozattá vált, mert megint csak az áldozatról van egy ilyen sztereotíp képünk, hogy ő egy ilyen kis elesett őzike, általában nagyon feminin, akár még így kicsi is, nagyon látható az, hogy nincsen erőfölénye fizikailag, és nyilván mondjuk egy butch leszbikus hogyan ismerje föl magát ebben a szerepben. Egyébként cis-hetero emberek között sem illik mindenkire ez az áldozatleírás, sőt, az áldozat általában ő az, aki egyben tartja a kapcsolatot, mert nem működik a másik fél a kapcsolatban, nem funkcionál túl magasan mondjuk az érzelmi önszabályozása szempontjából, tehát az áldozat általában nem egy ilyen
elesett kis valaki, akit egyben kell tartani. De nyilván mondjuk ennek a sztereotípiának igen, egy maszkulinabb nő nem nagyon felel meg, egy meleg férfi eleve hogyan felelhetne meg ennek a képnek, hiszen nem is nőnemű, és ott is nem feltétlenül feminin, nem feltétlenül törékeny, és nagyon nehéz szerintem ezt hová tenni, hogy egyáltalán nem felelek meg ennek a képnek, és van is egy ilyen plusz lehetőség az én védelemre, hogy biztos nem vagyok áldozat, hiszen nem vagyok egy ilyen kis törékeny nő, akit könnyű kihasználni és könnyű bántani. Az simán egy cis-hetero nő is azt így magáévá teheti ezt a meggyőződést. Igen, hogy ez tök fontos azért is, hogy legyen tudatosság azzal kapcsolatban, hogy nem feltétlenül, hogyha mondjuk van egy búcs meg femtagja a kapcsolatnak, akkor nem feltétlenül a búcs az elkövető. Tehát, hogy rávetítjük ezeket a heteronormatív elképzeléseket a queer kapcsolatokra, amik nem feltétlenül fogják hozni ugyanazt a sémát. És az is szerintem tök fontos, ezt az egyik közös képzésünkön is mondtam, hogy tényleg azt látjuk, hogy amikor pedig közbeavatkozik a hatóság, mert felismeri az áldozat, hogy áldozattá vált, akkor pedig nagyon sokszor azzal ütik ezt le, hogyha két nő között történt bántalmazás, akkor az valamiféle cicaharc, és hogy hát beszéljék meg a lányok egymás között, hogyha pedig két férfi között, akkor nagyon könnyen nevetség tárgyává válhat az áldozat, hogy miért nem állt ki magáért, miért nem ütött vissza, miért nem védte ügyesebben meg magát. Tehát itt is nagyon erősen a sztereotípiák így rátesznek egy lapáttal. És amit még Rita, a te kérdésedre akartam reagálni, hogy sokszor szerintem toxikusan így magunkévá tesszük ezeket a nemi szerepelőírásokat, vagy mi is törekszünk betartani őket, és például nagyon sokszor van mondjuk a leszbikus közösségben ez a sztereotípia, hogy hát a nők, hogyha így összekerülnek, mind a ketten olyan kis érzelmesek, meg olyan könnyen beszélgetnek, és 10 óráig tart egy leszbikus randi, 2 hét után össze kell költözni, és hogy ebben is nehéz szerintem mondjuk egy manipulációt, egy érzelmi bántalmazást felismerni, mert tényleg egy ilyen nagyon toxikus hangulat alakul ki, hogy mindent együtt kell csinálni, és imádni kell egymással órákon át beszélgetni, és éjjel fönt lenni hajnalig, akkor is, ha reggel dolgozol, és hogy hol a határ, hogy ez már nem az, hogy nők vagyunk, és könnyedén beszélgetünk egymással, vagy hogy már nem hagy aludni a partnerem, mikor reggel időben kell kelnem. Még arra szerettem volna rácsatlakozni, amit mondtál, hogy például mondjuk azt mondják egy meleg férfinak, hogy miért nem ütött vissza, miért nem védte meg magát, és ebben közben meg van egy elképesztő visszásság, mert azt látjuk, hogy olyan esetekben, amikor az áldozat megpróbálta megvédeni magát, akkor elképesztően ítélkező a társadalom vele szemben. Pontosan. Most hozom fel Amber Heard példáját például, ahol ugye teljesen ez történt, hogy ilyen egyértelműen megkérdőjeleződik az ő áldozat szerepe, amiatt, hogy megpróbálta megvédeni magát. De voltam egy bírósági tárgyaláson, ugye egy cis-hetero házaspárnak a férfi tagja bántalmazta a nőt, és a nő védekezett és karmolt, és karmolás nyomot hagyott a férfin, és akkor a bíróság ezt úgy ítélte meg, mint ilyen kapcsolati erőszakból fakadó sérülést, és akkor, hogy nem is hittem el, hogy ez megtörténik, tehát, hogy ilyen egyenlő verekedő felek kezelte őket, eszükbe se jutott, hogy a nő részéről esetleg ez önvédelem volt, és így mind a két felet elmarasztalta. Tehát, és ugye az elkövető pedig nem kapott semmilyen büntetést ezen az elmarasztaláson kívül, tehát ugye ezért is lenne szükség az Isztambuli Egyezmény által előírt képzésekre, hogy a rendőrök, ügyészek, bírók, akár cis-hetero, akár LMBTQI kontextusban tudják azonosítani a hatalmi viszonyokat, az elkövetőt és az áldozatot. Én még a sztereotípiákhoz akarnék visszakapcsolni, hogy valahogy így a transzneműek még olyan szempontból is hátrányban lehetnek, hogy azért róluk ez a predátor kép, hogy akkor ők biztosan sántikálnak valamiben. Ez már vannak ilyen tapasztalatok USA-ban legalábbis, hogy a rendőrök a hozzájuk segítségért forduló transznemű embert azonosítják az elkövetőként, hogy hát nem lehet áldozat, hiszen ő transznemű. Úgyhogy ő akkor Magyarországon is hallottam ilyet, és igen. akkor ez itthon is elképzelhetőnek tartom. A nem egyenlő embermentségek témaköréhez, amit felvetettetek már így mindketten, jut eszembe az is, hogy önmagában már
nők vagy femininnek kategorizálható embereknek a dühét is másképp tekinti a társadalom, az valamiféle ilyen irracionális, őrült, elborult, boszorkányos dolog. A férfiak dühe, vagy a maszkulinak kategorizálható emberek dühe az olyan racionális, annak van valami oka, és jó lehet, hogy igen, hogy így elpattant, elgurult a gyógyszer, de valahogy az úgy mégis olyan értelmesebb, és nem olyan nagy baj. És meg a hiszti meg a düh közötti különbségtétel a nyelvben. Igen, és ugye az is nemmel felruházott, igen. Talán ez a leszbikus kapcsolatokban is nehezítheti a felismerést, hogy egymás dühét, agresszióját értékelhetik így a nők, hogy mint ilyen érzelmi megborulás, kitörés, nem pedig mint valami kontroll, vagy valami, aminek hát súlyos következménye van rájuk nézve. De még egy picit a háztartási ilyen egyenlőtlenséget, gondoskodási munkák egyenlőtlenségét akartam behozni, mert például ez az a kontextus, ami hát a ilyen pszichológia felől érkező kutatásokban így egyáltalán nincs benne, hogy pedig amúgy a abuzív kontextus abszolút, hogyha nem tudom, a férfi a hobbiának élhet, a nő meg dolgozik, otthon meg gondoskodik. És hát ez a kontextus tök máshogy értelmeződhet LMBT kapcsolatokban, máshogy vállalhatják fel ezeket a munkákat az emberek. Nem tudom, hogy ezzel kapcsolatban mit láttok, vagy erről így gondolkodnak-e a bántalmazás, vagy elnyomás részeként a LMBT emberek, vagy ti magatok? Pont amikor még korábban beszéltél arról, hogy az LMBTQI közösségen belüli erőszak ilyen perverzióként van tálalva, vagy ilyen medikalizálva van, vagy ilyesmi, hogy erre közben meg tök érdekes válasz az, hogy nagyon gyakran az ilyen heteronormatív dinamikáknak a magunkévá tétele a kapcsolatban, ami aztán okozza a hatalmi egyenlőtlenségek kialakulását, akár ebben is, amit te mondtál, az otthoni munka megosztásában, a gondoskodási munkáknak a megosztásában, ami nyilván ugyanúgy tud létrejönni azonos nemű párkapcsolatokban is. Abszolút. Amit egyébként én így szakirodalom statisztikák alapján tudok, az az, hogy az azonos nemű partnerek a reproduktív munkát egyébként egyelőbben osztják meg, egészen addig, amíg nincs gyerek a képben. Az az, ami tipikusan fölborítja ezt az egyensúlyt. Itt általában egyébként nem bántalmazó szándék vagy elnyomó szándék van a háttérben, hanem még a nem heteronormatív kapcsolatok is egy heteronormatívabb dinamikát meg ritmust vesznek föl, mert hogy valaki az elsődleges gondozója lesz a gyereknek. Ez inkább fakad abból, hogy a társadalom hogyan tud működni, amikor szülővé válik egy pár, és az egyik... Veszi felágyást, meg ilyesmi. Igen, abszolút, az egyik arra kényszerül idézőjelben, vagy a pár kényszerül arra, hogy kiválaszt, hogy ki az, aki gyesen lesz, és ki az, aki dolgozik. Viszont azt nyilván látjuk, hogyha így beragadnak ilyen nagyon rigid, heteronormatív szerepek, amit a Dorka említett, akkor általában elkezd az egyik partnere hárulni a házvezetés, a gyerekre vigyázás, hogyha van gyerek, az ő nevelése, és sokszor egyébként az is egy ilyen bántalmazó stratégia, hogy a bántalmazó partner kiszorítja a munkaerőpiacról a másik felet, ami már nyilván akkor egy ilyen gazdasági bántalmazásba fordul, ezt azért sokszor látjuk. Így milyen LMBT kapcsolatokban specifikus, hát nem is tudom, elnyomási, erőszakossági formákat lehet látni, hogy van nagyon sok minden, ami nagyon hasonló lehet a cis-hetero kapcsolati erőszakhoz, és akkor hát sajnos a LMBT embereknek a sérülékenységei valószínűleg még másfajta kontrollra is lehetőséget adnak. Igen, itt nagyon fontos, hogy ne felejtsük el azt, hogy ez sosem egy ilyen individuális probléma, és tényleg így a társadalmi kontextusban létezik, és nagyon sokszor azt látjuk, egy kulcsfogalom itt az identity abuse, vagy identitás abúzus, hogy a bántalmazó fél az LMBTQI kapcsolatokban pont a kisebbségi státuszt tudja felhasználni a másik fél ellen. Például fenyegeti azzal, hogy outolja olyan emberek előtt, akiknek még nem coming outolt, nyilván azért, mert nem érezte biztonságosnak. Lehet ez az azzal való fenyegetőzés, hogy a munkahelyén outolja, vagy a családja előtt, most attól függően, hogy ki az, akinek még nem bújt elő.
de szintén nagyon gyakori, hogy mondjuk valaki HIV pozitív, és akkor azzal fenyegeti a partner, hogy ezt fogja elárulni másoknak. Ugye itt hatalmas stigma van, tehát ezt a stigmát Igen. tudja felhasználni fegyverként. Ezt nagyon sokféle helyzetben nagyon kreatívan sajnos meg lehet tenni, hogy a kisebbségi státusszal fenyegetőzik a személy, ami szintén a kisebbségi státuszhoz kapcsolódik, hogy azt látjuk, hogy aki beágyazottabb ebbe az alapvetően kis közösségbe, ezt a pozíciót tudja nagyon, nagyon hatékonyan felhasználni a másik félnek a bántalmazására. Ugye a budapesti LMBTQ-i közösségben is majdnem mindenki mindenkit ismer, tehát nagyon könnyű mondjuk egy pletykát elindítani a partnerről, vagy a volt partnerről, vagy ilyen nagyon rossz indulatú híreszteléseket, amit azért fel lehet használni arra, hogy a pozícióját gyakorlatilag megsemmisítsük a teljes közösségi hálóban, illetve amiről még beszéltem a közös workshopunkon is, hogy olvastam interjús kutatásokat azonos nemű kapcsolatokban áldozatokkal, és ott nagyon sokszor, és ez a biszexuális közösségnek a nagyobb kitettségét is magyarázza, van egy ilyen fajta dinamika, hogy aki régebb óta out, vagy régebb óta ismerte már föl azt, hogy ő queer, fel tudja használni ezt a nagyobb tapasztalatot a másik ellen, és nagyon sok ilyen beszámoló volt, hogy mondjuk leszbikus kapcsolatokban a biszexuális félnek a leszbikus fél azt mondta, hogy jaj, te úgy szexelsz, mint egy kis heteró lány, majd én diktálom, hogy hogyan zajlik két nő között a szex, és ez egy ilyen teljesen leuraló, sokszor nagyon agresszív hozzáállást eredményezett, és olyanokba ment bele adott esetben a biszexuális fél, amit egyébként nem szeretett volna. A másik, amire én eléggé ugrok, az a baby queer, ami egyébként így történetileg azért lett megkonstruálva, hogy vagy a baby queer az, aki nemrég coming out-olt, nemrég jött rá, hogy queer, és így vigyázni kell rá, meg kicsit így segíteni őt, hogy ne tudjanak visszajelni vele, de nagyon sokszor egy ilyen kis legyintős, hogy jaj, a kis baby queer még azt se tudja, hogy mit akar, majd mi megmutatjuk, ami megint csak egy ilyen paternalizáló helyzetet hoz magával. Hát egy ilyen hierarchiák kitermelése ott, ahol nem kellene, hogy legyen semmi szükség rá. És akkor még nem beszéltünk azt szerintem már végleg felesleges szerepekről, amiket tényleg konstruált a közösség, hogy akkor a top meg a bottom miért vált ilyen személyiségvonásként kezelt valamivé, vagy ilyen teljes személyiséget leuraló identitását, tehát az, hogy valaki top vagy bottom, az arról szól, hogy a szexben mi az, amit preferál, ott milyen szerepben szeret lenni, és nagyon sok ilyen mémet, meg ilyen beszélgetést látok, hallok, hogy jaj, a kis bottom, ő az, aki főz otthon, meg aki nem tudom, hát ilyen kis csöndes, halkszavú, és akkor helyette kell beszélni, és hogy ebből hogy lett heteronormatív. Igen. meg hogy lett ennyire rigid ez a fajta viszonyulás, és akkor van a butchfem, nem tudom, tehát hogy miért hoztunk létre ilyen bináris kategóriákat egy olyan közösségben, ami azért a mentén jött létre, hogy a szexualitás, a nemi identitás, ezek fluid dolgok, és hogy ott van a lehetőség, hogy sokkal kiegyensúlyozottabb legyen mondjuk egy azonos nemű párkapcsolat, és nem mindenáron létrehoztuk a binaritás benne, ami azért hoz hierarchiákat, szóval... De közben ebben is én azt gondolom, hogy biztos nagyon erősen van egy olyan a többségi társadalomnak való megfelelni akarás. Tehát, hogy nem tudom, amikor mondjuk a családjogokért való küzdelemben hogyan mondjuk nukleáris családként jelenünk meg a médiában, mert ugye ez az, ami a társadalmilag elfogadott, és nyilván egy csomó más dologban megpróbálni alkalmazkodni a többségi kultúrához. Meg egyébként még erről a top meg bottomról jutott eszembe, hogy én olyanokat is láttam, hogy ilyen teljesen nem releváns dolgokra így ráhúzni ezeket a címkéket, hogy nem tudom, ez a tej, ez top, és ez a, tehát hogy nem tudom, tárgyakra, meg ilyenek. Igen, és hogy mint ez egy energia lenne, hogy valakinek top energiája van. Szerintem ez abszurd, és közben egyébként meg sokszor ezek a szerepek nem azzal járnak együtt, amit is sztereotipikusan gondolnánk, mert hogy mondjuk egy butch-fem viszonyban nagyon sokszor a butch fél az, akit inkább így a femininebb, heteropassing fél mondjuk megóvattól, hogy diszkrimináció érje, vagy ugye sokkal feltűnőbben queer, mikor mondjuk együtt utaznak a villamoson, és akkor ilyenkor lehet, hogy pont a feminin fél lesz egy leszbikus kapcsolatban, aki erőfölényben van abból a szempontból, hogy nem láthatóan queer. Tehát hogy itt nagyon sokszor nem pont úgy alakulnak ezek a szerepek, ahogyan várnánk egy ilyen heteronormatív szemüveggel. Ezt olyan szomorú így látni, hogy hát
patriarchális társadalomban egy ilyen koerszív kapcsolati narratívát megtanulva nőnek fel az LMBT emberek is, ezért sem érvényesek szerintem ezek az érvek, hogy hát mivel LMBT emberek között is van párkapcsolati erőszak, ezért aztán nem alapú a párkapcsolati erőszak, vagy hogy semmi köze ne lenne a patriarhátushoz, mert hogy ahogy mondjátok, nagyon gyakran ezeket a heteronormatív patriarchális forgatókönyveket játsszák le, illetve az annak való megfelelést, többségi társadalomnak való megfelelést. Én olyanokat is olvastam kvalitatív kutatásokból, hogy ilyen nagyon erős lehet egy más nemi önkifejezésének az ilyen kontrollálása, transznemű pároknál is, hogy és akár ezen keresztül is egy ilyen szexuális koerció, hogy azért kell így szexelnünk, mert én attól fogom magam így meg úgy érezni maszkulinnak, femininnek, vagy azért te főzzél, mert én attól fogom magam maszkulinnak érezni, vagy én csak azért szólok bele az öltözködésedbe, mert egyébként szerintem az úgy femininebb lenne ám. Csak segíteni próbálok. Szóval, hogy ilyen nagyon szomorú, hogy heterokapcsolatokban is, cis-heterokapcsolatokban, meg LMBT kapcsolatokban is ez a meg kell felelni ennek a doboznak, és ez biztonságkeresésről is szólna, de aztán így elnyomáshoz is vezetsz, hogy akkor most jól megkontrolláljuk egymást, hogy Meg a látszólagos elfogadásra én sajnos láttam példát olyan párkapcsolatban, ahol az egyik fél transznemű volt. Tehát olyan példát is láttam, ahol a másik fél cis-hetero volt, meg olyat is, ahol szintén az LMBTQ közösség tagja volt a másik, tehát hogy látszólag elfogadta a ugye még nem passing transznemű félnek a nemi identitását, de közben ezt a nem passing státuszt használta fel a lelki bántalmazáshoz, meg ilyen ambivalens üzeneteket küldött, hogy így próbálta lebeszélni a tranzícióról, vagy annak bizonyos lépéseiről. Tehát, hogy mondjuk, hogy amikor egy transznemű nőnek a cishet férfi párja azt mondja, hogy ugye az SRS műtétet ne végeztesse el, mert hogy neki van valamilyen fétise, és akkor, hogy ez a transznemű nők fetisizálása, és akkor, hogy ilyen alapon beleszól abba, hogy milyen döntéseket hozzon a testével kapcsolatban, tehát hogy itt ilyen toxikus dolgoknak egy ilyen kimeríthetetlen terepe tud lenni a látszólagos elfogadás. Én ezt sokszor látom transznemű embereknél, hogy annyira félnek attól, hogy ki lesz az, aki elfogad engem, hogy sokkal többet megengednek, vagy hogy nagyon-nagyon magasan van a tolerancia küszöbük abban, hogy jó, ha ez az ember legalább elfogadott annyira, hogy párkapcsolatba lépjen velem, akkor én is elnézőbb leszek, hogy nagyon sokszor türelmetlen, hogy nem beszél szépen velem, mert tartok attól, hogy senki más nem lesz, aki el tud engem fogadni, és ezzel nagyon könnyű szerintem visszaélni. Hát ugye a legszebb, amit láttam, amikor egy ilyen transzkritikus feminista volt a bántalmazó fél, aki ugye látszólag elfogadta a transzfiú partner, de közben meg folyamatosan gázlángozta, hogy neki igazából leszbikusnak kellene lennie, csak ugye a transzfél, hát ugye önbizalomhiány miatt ezt sajnos a kelleténél tovább tűrte, tehát hogy itt ennek mindig ezt szoktam mondani, hogy az emberek nagyon kreatív módokat tudnak kitalálni arra, hogy hogyan bántalmazzák egymást. Még egy kicsit vissza akartam utalni arra, amit Emese mondott az identitásabúzusról, hogy közben szerintem azt is nagyon fontos látni, hogy ez nem egyféle plusz ilyen típusa a párkapcsolati bántalmazásnak, hanem hogy ez rárak egy ilyen plusz, ilyen csomagot az összes többire. Tehát, hogy például az autolással, a gazdasági kiszolgáltatottság, az elszigetelés, a munkahelyi előrelépésnek az akadályozása, szóval, hogy ezekre mind rárak egy ilyen plusz veszélyforrást. Ez tök fontos, amit mondasz, meg hogy valahogy ezeknek az összefüggés, hogy mindig nagyon fontos kiemelni, hogy valahogy ezek így egybehatnak, és hogy ezért sem annyira érvényes, ilyen csak tisztszerűen csak megmérni, hogy akkor ki mennyit csinál, valamit szerettél volna.
Illetve még a top-bottom diskurzushoz jutott eszembe, hogy itt is olvastam egy interjút egy áldozattal, és ő ellene is szexuális erőszak során használta fel ezt a partner, hogy te bottom vagy. Most megint csak így próbálok nem nagyon grafikusan beszélni erről, mert nagyon könnyen triggerelhet egy áldozatot, aki hallgatja az adást, de hogy ezt használta fel ellene, hogy tulajdonképpen neked csak ott kell feküdnöd, és hogy valahogy ezt így ki kell bírni, tehát hogy ezért Júj, eszméletlen borzalmas. számomra, amikor ez így ennyire rigidé válik, hogy nagyon kell erre vigyázni, meg így próbálom arra így hívni a közösségünket, hogy reflektáljunk arra, hogy egészséges-e bebetonozni ezeket szerepekké. Mert a szexuális preferencia tök oké, és tök jó, hogyha nyíltan tudunk róla beszélni, de nem váljon szereppé, hogy ki milyen pózban vagy hol szeret lenni, amikor szexelnek, vagy milyen szerepben. Meg főleg ne érjük el a másikét, hogy az övé Igen. Na, az meg a pontosan másik, hogyan igen. történjen, hogy ő hogyan akar bottom lenni, vagy hogyan nem. Egy sorozatból, nem tudom, ismeritek-e az I May Destroy You-t? Nem. Hogy ott az nekem ilyen nagyon megrázó volt ez a rész, hogy ugye eleve arról szól, vagy úgy indul a sorozat, hogy egy szexuális abúzus áldozata lesz a főszereplő nő, és ott is ugye megkérdőjeleződik, hogy ez egyáltalán szexuális abúzus, ami vele történt, a rendőrségen, stb. És miután végigmegy ezen a küzdelmen, és így erősebben jön ki belőle, az egyik barátjával, aki egy meleg férfi, történik szexuális abúzus, és hogy így, hát így lekicsinyíti a jelentőségét annak a dolognak, mert hogy te úgyis meleg férfi vagy, te szereted a szexet, neked élvezned kell, és nem tudom. És hogy csak erre akartam így felhívni a figyelmet, hogy ez közben nagyon fontos, hogy legyen egyfajta ilyen rálátásunk így a másiknak a valóságára. Ez most az, hogy a slut-shaming jutott eszembe Igen. így cis-hetero nők esetén, akik szexuálisan több partnerrel aktívak, hogy akkor ugye velük szemben is szokott élni a feltételezés, hogy akkor igazából nem is lehet megerőszakolni, mert ő szereti a szexet, vagy ugyanúgy, hogy a prostituált, de hát, hogy akkor is számít, hogy ő mibe egyezett bele, és mibe nem. Szerintem még fontos lehet így beszélni így a podcast vége felé arról, hogy miért is jön létre az LMBT párkapcsolati erőszak. Ugye már érintettük, hogy ennek milyen beágyazódása van, meg hogy patriarchális, heteronormatív forgatókönyvek futnak le, de hogy azért is gondolom, hogy erről hasznos lenne beszélni, mert főleg az ilyen pszichológiai megközelítések felől azért jönnek olyan gondolatok erről, tehát hogy mi okozza, hogy erőszak van a párkapcsolatban, amik valahogy pont, hogy az ilyen kisebbségi létét, mint hogyha fegyveresítenék az LMBT emberek ellen, tehát hogy például a kisebbségi stresszből fakad az, hogy bántalmazás van, vagy abból, hogy olyan erőtlennek érzi magát az ember a társadalomban, és akkor ezért otthon akar majd kontrollálni. Ugye ezek nagyon hasonló magyarázatok ahhoz, amit cis-hetero kapcsolatokban a férfiakról mondanak, hogy hát a munkahelyén szegény megélt valamilyen elnyomást, hogy ott nem lehetett ő kontrollban, úgyhogy ezért fog otthon borzasztó dolgokat művelni minden empátia nélkül a családjával. Szóval, hogy ezek a magyarázatok így az LMBT kapcsolati erőszakhoz is így beszivárognak, tehát hogy akkor a kisebbségi stressz miatt, vagy egy ilyen disempowerment theory-nak nevezik ezt, hogy olyan erőtlenné Hatalomvesztettség. Hatalomfosztottság az egy jobb szó, hogy ezek miatt jön létre a párkapcsolati erőszak. Ezekről mit gondoltok, vagy mit gondoltok az okokról? Eszméletlen károsnak tartom ezt a diskurzus, hogy szegény bántalmazót addig frusztrálta valaki a környezetében, amíg arra kényszerült, hogy bántalmazzon. Ez nyilvánvalóan kisebbségek esetében sem állja meg a helyét, cis-hetero emberek esetében sem állja meg a helyét. Azt gondolom, hogy minden esetben, ahol bántalmazás történik, az elkövetőnek a felelőssége az, hogy ezt az eszközt választotta, mert ez egy tudatos választás, mindenkinek van egy megküzdési palettája, van, aki kisebb, van, aki hátrányokkal indul ebben a tekintetben, de senkinek sem az egy eszköze van a frusztrációjának a kezelésére, vagy az érzelmi megküzdésre, bármire, nem az egy eszköze van, hogy bántalmazza a partnerét, és szerintem ezt muszáj kimondanunk. Lehet, hogy a másik egyetlen eszköze az, hogy kilép a helyzetből, és ki kell menni az udvarra levegőzni, vagy dohányozni, de ott van az a lehetőség mindenkinek a kezébe, hogy legalább kilépjen a helyzetből.
és nem lehet mentség a kisebbségi státusz a másik embernek a bántására. És most az, hogy pontosan mi az okozója a bántalmazónál, hogy mégiscsak ezt az eszközt választja, ez szerintem olyan bonyolult kérdés, hogy erre nem biztos, hogy mi ketten így válaszolni fogunk tudni. Nyilván van egy csomó teória, de hogy pont ez a teória, amit említettél, ez nyilván ott kérdőjelezhető meg, hogy és akkor mi a helyzet a másik csoportjával az LMBTQ embereknek, ahol viszont nem bántalmazó a kapcsolat. Tehát, hogy akkor ott miért nem történik, hogyha abban a részben pedig a kisebbségi státusz az okozója. Igen, így ez a frusztrációs hipotézis, ez mármint, hogy valami így addig frusztrálja a bántalmazót, amíg puty. Ez azért sem állja meg a helyét, mert hogy rengeteg féle elnyomást, kontrollt nem is idegállapotban követnek el, hanem tehát nem bizonyos kommentárokat akár így a másik külsejével kapcsolatban csak úgy hétköznapilag mondanak, mert hogy valamiért úgy gondolják, hogy lehet. Szóval mindig így a feljogosítottság meg az empátia hiány egy ilyen tök fontos része így a képletnek, és hogy ezek nagyon nehezen, a cis-hetero bántalmazás esetén is nagyon-nagyon nem állják meg a helyüket, mert mindig valahogy úgy nézik ezek a elméletek az elkövetőt, mint aki hogy így mozgatva van valamiféle ilyen múltbeli traumák valami által, és szinte egy ilyen bábut bántalmaz, tehát hogy nem jelenik meg az, hogy egyébként, amikor ő ott mondjuk üvöltözött, vagy ütött, vagy csak becsmérlő dolgokat mondott, hogy arra így reagált az áldozat, hogy ott nem egy ilyen baba volt vele szemben, hanem valaki, aki az arcára kapta a kezét, sikoltott, mit tudom én, és mégiscsak tovább folytatta ezt a cselekedetet, vagy nem bánta meg. Szóval, hogy erre, hogy miért nem válik fontossá, hogy ez az áldozatnak rossz, és láthatóan rossz, mindig ellent próbálnak állni valamilyen módon az áldozatok, mindig látszik, hogy ez rossz. Erre a kisebbségi stressz hipotézis így nem ad magyarázatot, vagy bármilyen dolog, hogy miért nem fontos, hogy látom, hogy a másiknak fáj. Meg szerintem az is hatalmas probléma ezekkel a bántalmazókat felmenteni kívánó megközelítésekkel, hogy úgy beszélnek például a traumatizált emberekről, a kisebbségi emberekről, hogy predesztinálva vannak arra, hogy túl frusztrálódjanak és bántalmazóvá váljanak, és biztos vagyok benne, hogy például akiket bántalmaztak gyerekkorukban, nem jó szívvel hallgatják azt, hogy azért lesznek emberek erőszakosak a partnerükkel, mert bántalmazták őket gyerekkorukban. Ez nem predesztinál arra, hogy csúnyán viselkedjünk másokkal, hogy elfogadhatatlanul viselkedjünk másokkal. Viszont közben meg érdemes átgondolni a társadalomnak a felelősségét ebben, hogy hogyan prezentáljuk ezt az egész kérdést, hogyan beszélünk róla, mi a diskurzus, mit láthatunk, és az viszont feljogosítva érezheti magát egy ember, hogy ez egy elfogadott része a társadalomnak, és most ugyan párkapcsolati bántalmazásról beszélünk, de hogyha a gyerekbántalmazásra gondolunk, még mindig ilyen elképesztő százalékban mondják Magyarországon azt, hogy oké, ha megütöd a gyerekedet valamilyen esetben. Szóval, hogy szerintem ez nagyon fontos, hogy így mi mennyire vagyunk felelősek azért, hogy ez létezik. Igen, én pont azt szoktam gondolni emiatt, hogy sajnos a pszichológia pont, hogy nagyon sok szempontból hozzátesz ahhoz, hogy mentségeik legyenek bántalmazóknak, mert hogy nagyon inkább ezt a szándéketikának nevezett diskurzus támogatja, tehát hogy azt kell nézni, hogy mi volt a szándék, nem az, hogy mi a hatás, és ez támogatja, hogy jó, hát hogyha valaki úgy nagyon bán valamit, akkor úgy nézelődnie kell így magába mélyen, az anyukájáról, az apukájáról, a traumáiról, és ezt a fajta ilyen köldök nézegetést a bántalmazók esetében is megtámogatja, tehát hogy még könnyebben nyúlnak ehhez bántalmazók, anélkül, hogy konkrétan elkezdené azt a felelősséget vállalni, hogy jól van, ha dühös vagyok, akkor ezt fogom csinálni, nem azt. És lehet helyette beszélni ezekről a távoli ilyen traumákról, vagy dolgokról, szóval hogy szerintem nagyon sok esetben így a kapcsolatok etikus működését igazából nem annyira támogatja sajnos a pszichológia, de legalábbis a bántalmazásnak nagyon sok szempontból azért ad valamilyen ilyen kiutat. Tehát nehéz kérdés, de beszéljünk erről mindenképpen, hogy hova fordulhat ma Magyarországon az az LMBTQ ember, aki bántalmazó kapcsolatban él.
háttértársaság kifejezetten ilyen szolgáltatást nem nyújt, viszont a lelkiegészség vonalunk, illetve információs és lelkiegészség vonalunk, illetve a személyes lelkisegítés szolgáltatásunk az abszolút hívható, kereshető, illetve tavaly októberben indult, most már 1 éves a szociális segítőszolgáltatásunk, ahol szintén lehet fordulni segítségért, és amúgy pedig a jogsegélyszolgálatunk is létezik, ahol jogi tanácsadáson túl jogi képviseletet is vállalnak bizonyos esetekben a munkatársaink. Illetve LMBTQ embereknek is ajánljuk a NANE és a patent szolgáltatásait. Tagadhatatlan, hogy Magyarországon ez a 2 szervezet a legkompetensebb abban, hogy az áldozatoknak segítsen. Ők nyilván elsősorban nőknek nyújtanak segítséget, illetve az a nehéz nagyon, hogy nagyon kevés olyan szakember van, aki egyszerre LMBTQ affirmatív és a párkapcsolaton belüli erőszakban is informált, de van néhány szakember, aki elérhető, tehát még őket tudjuk ajánlani, érdemes ilyen kulcsszavakkal keresni, de nagyon nehéz. Tehát, hogy ezt én tudom sajnos, hogy nagyon nehéz ilyen szakembert találni. Nagyon fontos az is, hogy az információs és lelkisegély szolgáltatásunk információt is tud nyújtani, ugye benne van a nevében, úgyhogy ők azért tudnak segíteni megtalálni ezeket a szakembereket, és ajánlani annak a megkeresőnek, akinek szüksége van rá. A következő kérdés ehhez kapcsolódóan pedig az, hogy ha valaki arról értesül, hogy LMBTQ közösséghez tartozó barátját, ismerősét, rokonát, kapcsolati erőszak érte, akkor ő mit tehet, hogy segítsen neki? Legfontosabb szerintem az, hogy ne hagyja elszigetelődni ezt a barátját, mert erről nem beszéltünk korábban, de az is egy plusz rizikófaktor, hogy queerként a cis-hetero barátok egy idő után így kezdenek kis nukleáris családokba, kis házasságokba így bevonulni, nehezebb velük találkozni, és ez a fajta elszigetelődés is egy rizikófaktor, ugye sokkal könnyebb bántalmazni valakit, akinek kevésbé elérhetőek a szerettei, meg a támaszai. Úgyhogy szerintem az ilyen következetes jelenlét az egyik nagyon fontos dolog, a másik a türelem. Ez nekem tőled maradt meg nagyon, Rita, hogy amikor először visszamegy a bántalmazóhoz, azt ki kell pipálni, és felkészülni arra, hogy ez még többször előfordulhat, illetve ajánlani a mi elérhetőségeinket. Nekem más most nem jut eszembe, Dorka, neked átadom a szót. Szerintem jól összefoglaltad, tehát ott maradni támogató barátként, és ha információra van szüksége, akkor segíteni az információhoz jutást. Meg én ezt mindig szoktam így pszichológusként hangsúlyozni, hogy ne próbáljunk szerepet váltani, amikor bántalmazzák egy barátunkat, ne próbáljunk pszichológussá válni, ne próbáljunk jogásszá válni, ne próbáljunk, nem tudom, kidobóvá válni, aki majd fizikailag megóvja. A barát szerepünkben kell egy kicsit erősebben, vagy egy kicsit hangosabban jelen lenni, de neki valószínűleg barátként van ránk akkor is szüksége, hogyha bajban van. Hát azért, hogyha konkrétan 2 méter magasok és 200 kilósok vagyunk, akkor nem biztos, hogy olyan ártalmas elbeszélgetni. Most én csak beszélgetésre gondoltam természetesen, de így az elkövető féllel. Tehát, hogyha valaki van olyan szerencsés, hogy ilyen kidobó alkattal rendelkezik. Lehet azért nem jutott eszembe, mert én nem ez az alkat vagyok. Igen. Tehát, hogy igen, hogy a barát mellett állás, meg a szolidaritás az többféle formát ölthet. De igen, még hogyha 2 méter magas kidobók is vagyunk, hát az a rész mondjuk tényleg fontos, hogy az áldozatnak kell odáig eljutnia, hogy ő ki akar lépni, tehát valóban az ilyen kidobó szerep az esetleg még ezt akár gátolhatja is, vagy fokozott lojalitást idézhet elő az elkövetőhöz, tehát hogy azért fontos ezt tárgyalni, akár mennyire kísértő is a gondolat, hogy milyen jó lenne egy ilyen fizikai erőfölénnyel rendelkező valakiként megvédeni a bántalmazott barátainkat. Igen, én azt szoktam látni, hogy az az egyik legfontosabb, hogy valahogy így az identitásában így erősödhessen az áldozat, így abban, aki ő, és hogy nagyon gyakran van az, hogy akkor kezdenek el jobban így reményt veszteni a kapcsolatban, úgy tényleg, hogy jó van, igen, ez olyan, amilyen, nem tudok vele mit csinálni, nem jó nekem, amikor így egyre jobban megtapasztalják, hogy mások pedig másképp bánnak velük. Tehát, hogy vagy bejönnek új barátok a képbe, akik
gyerektől valahogy nagyon intenzíven így érződik olyan kontrasztosan is, hogy ja, nem kell nagyon tepernem, vagy valahogy nem feltételes a Igen. szeretetük, hanem csak úgy megdicsérnek, meg nem tudom, hogy valahogy ez így nagyon sokat tud számítani, hogy ne bár nagyon hívja szerintem ilyenkor az emberek figyelmét, hogy így a bántalmazásra fókuszáljunk ezerrel, mert az elhárítandó veszély a barátunknak az életébe, de hogy így más dolgokkal foglalkozni, világot látni, így egyéb dolgaiban őt erősíteni, akár új társaságokba próbálni bevinni emiatt, hogy megtapasztalja, hogy amúgy mennyire könnyen szerethető. Hát ez egy nagyon szép zárszó volt. Köszönjük szépen, hogy elfogadtátok a meghívásunkat, és megcsináltátok velünk ezt a beszélgetést. Szerintem nagyon sok fontos dologról beszéltünk. Nézőinknek, hallgatóinknak pedig szintén megköszönöm, hogy követték ezt az epizódunkat. Kövessétek a Háttértársaság és a Nőkért Egyesület honlapját és közösségi média oldalait. Ezeknek az elérhetőségét megadjuk a leírásban, illetve kövessétek a Nőkért podcast adásait YouTube-on és Spotify-on. Találkozunk a következő epizódban. Sziasztok! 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 Sziasztok!